Bocsánat, cigánykorunk 50 forintot. Mennyibe kerül a Bella Ciao-ba egy adag fagyi? 500 forint. 200. 450. Miért 450-et választottunk? Közép. Ő 250 mondta, ő 500 Igen. és akkor belemond Igen. középre. Az a biztos. Miért 200 forint? Hát, az olcsó. Láttál már valahol 200 forintot hagylatot egyébként? Úgy az országban? Igen. Vagy a világon? Igen. Mostanában? Hol élek? Tudod, hogy mennyi 1 euró manapság? Nem tudom. 350. Azt mondod, hogy 1 euró alatt tudnál venni. Nem. Akkor megváltoztatjuk a tippünket? Meg. Meg, jó? Akkor mondjuk még egyet. 350. 350? Jó, még kicsit azért gondolkozunk. Győzd meg őket, hogy miért 500. Hát azért, mert hogy nagyjából mindenhol ugyanannyi. Nagy adag, kurva jó. Főnök, miért nem hiszed el neki? Hát szerintem ez egy kicsit drága. De ilyen adag, 500 ilyen. forint. Hát én akkor is kiadok érte 450-et. Bocsánat, cigánykorunk 50 forintot. Egy visszaváltós flakon. Visszaváltós Igen. lakon. De most Ez drága. azt odaadnám neked, 500-at kifizetnél? Ki? Egyébként annyiba kerül nálunk. Ettetek már nálunk, hogy itt egyébként a Bella Ciao-ba? Gondolom nem, mert 250-et mondtam. Követitek valahol a Bella Ciao-nak az oldalát? Mert követitek a Bella Ciao-nak az oldalát, így elviszünk titeket fagyizni, mit szóltok? Köszönjük szépen. De meg őskös, te 450-et ki fogsz most fizetni. Itt nyalja belőle, amit szeretnél. Finom? Ez Finom. tényleg. Ennyi?